kifutókaréjuk miatt van még, amit igen, kifutópályaként használja a víz tetejét, és úgy száll fel. Másik feszült szám, csak neki futás. Már hajon, mire ideérünk elmegy. Mi? Mire ideérünk meg elmegy. Ott van. Ott nagy. Ez látja, el is tűnik szinte teljesen. Mi azt van, hogy ez is teljesen van. Hiányzik, hogy belejtsem az is, még a telefont is. Miközben előfogóztatjatok, kérlelsétek meg kanyarodok mindjárt. Matyi, kapaszkodjatok! Fordulás lesz. Olyan jó, ha nem tudok fordulni, mert sokan vagyunk. Ez illik. Sokan vagyunk, és nem lehet gyorsan fordulni. Bejönnek önök oldalán a víz. Látni, jó fel van itt a víz. Folyik lefele a víz, de még így is maga van. Sok esély miatt. Szép most mondom, hogy tudod, hogy miatt, azért még nem tudtam. Soha mondja, hogy az azért miatt. Na, hol megyünk? Kitatunk, vagy mi? Felfele kell nézni. Hoppá, moztál ki a függőszínege. Azon az ágon van. Ez a függőszínegének a fészke. Előbb szállt késztem. Matyi, itt a... Ez a hím építi. A hím egyszerre 3-4 darabot épít belőle. Tehát ha a nősténynek nem tetszik, akkor fogja és letapítja. A nőstény szerint befejezi, mert nem csak a hím nem csinálja teljesen, lehet látni ezt a kis kürtő részt rajta, azt a kürtőt a nőstény csinálja meg. Ha kék van a kürtő, akkor lehet tudni, hogy van benne madár. Ezt mindig fűszfára építik azért, mert a fűszfa eregeti ennek az anyagát, ugye ez tavasztal van, ilyen kis bolyhos magvai vannak neki, és ebből tapasztja össze, a nyálával tapasztja össze a hím ezt a fészket. Ezt egy kis ágra rakja a fűszfának az ágára, és ezért tud így végül is lógni. Ezt régen a gyerekek kövekkel robálták, és végül is zokniként húzták, kapta a helyet, mikor még kicsik voltak a gyerekeknek, ugye még nem volt még onnan a zokni se. Ezt használták. Mondom, még a függőszínegének fészke. Ez nagyon-nagyon meleg és tartós dolog. Valóban. Na mindegy. Az a növény, ugye, amelynek ez ugye ez a levele, ez a békatutal, aztán ez a kis apróság, pont nem jön egy darabja belőle, ez a kis békalencse, egy is tudok felvenni.
Lehet látni majd a vizen, én már látom, csak nem tudtam szólni, egy ilyen növényt, aminek olyan a levele, mint hogyha az akács. Akácsfa. Itt volt egy kecskebéka. Olyan a levele, mint az akács, az pedig az is visszatérni ledeg, ennél a levélnél nem nagyobb, csak ez ilyen kis hosszúkás végül is, és sok kicsi elér van rajta, az pedig úgy nevezik, hogy rucaöröm. Felveszed? Pedig így nálad nézve, ugye. És lehet hallani, hogy fúj a szél, de hogy megy át a zsiripen a víz. Lehet hallani? Aha. Jó van, akkor menjünk. Menjünk. Hát biztos van valami technika. Hogyan megy le? Kapaszkodjatok, mert nem tudok előre figyelni, mert nyomni kell neki a gáz, és akkor lemegy magától. Hogy fogja már nézni? Anyánál van. Csak kis házlavas motor van rajta. Kíváncsi vagyok, mire szabják szívfélvételni. Rájöttem, hogy mit kattogtassak, annyit. Kattogtattam már. Most ezt át tudom, de még soha nem próbáltam konvertálni arra. Akkor viszont jó kis film lesz belőle. Ha sikerül. Meleg lesz, mert meleg van. Jó, mit csipeget? Egy rózsa. Az a rucaöröm, hogy ott mutik a vizem. Itt van-e? Hagytál belőle. Ez a rucaöröm. Rucaöröm. Neked benne van. Garvaglia majd, ne? Tessék, rucaöröm. Minden út. Én. Rucaöröm. Itt pedig a súlyom bal oldalt. Több van belőle, de elég sok van belőle, ez végig súlyom. Nincs súlyom. Ez a tavi rózsa, ugye? Minden. Eszegetnek. Váltság. Lehet látni, hogy ilyen nagyon itt ez a víz, ez zárvíz miatt van. Ez is kiáradt? Milyen kiárat? Hát ez. Hova? Hát igen. Nem öntöttek ki. Ez milyen kiárat? Nem, hogy kiáradtak, hogy kiöntöttek. Amikor voltak azok a nagy árvizek voltak. Hát erre is jött fel a víz. Milyen magasan volt tényleg? Itt ezen a részem? Hát ott, ahol kint voltunk, a stégnél, ott kint a híd alatt van ilyen kis fekete oszlop.
ezt bizonyára láttál, ennyi volt ki belőle. A tisztaton plusz 2 méter. 2 méter volt a tisztaton, csak tudom mondani, mert engem csak érdek ihelyeztek, de én ott vagyok Szónakban. Plusz 2 méter volt, az elég szép. A gyékinyes, az meg sincs, az kirohadt. A nád, az azért nem rohadt ki nálunk, mert az nagyon-nagyon magasra tud nőni, 5 méterre is meg tud nőni, és végül is emiatt nem rohadt ki, mert kívül emelkedett a víznek. A gyékényt az teljesen ellette. Itt ott hallották a tévébe valaki ezt a kagylót, hogy néz. Hallotta valaki? Neki? Aha, tisztató, így voltál, fényékbe láttam. Tisztató, dögölnek a kagylók, mindenket beszéltek. Hát végül is dögöltek is. Mindenki kérdezte tőlem, hogy miért dögölnek ezek, ugye mutatók közül. Ezek a úgynevezett amóli kagylók, bocsánat. Amíg ezek nagyon dögöltek, rengeteg jött fel belőle. Ilyen hatalmas nagy kagyló ez. Ezek betelepített kagylók, ezeket Ázsiában régen gyöngyi termelésre is használták. Ezek ugye betelepített kagylók, mint mondtam. Vörösek, az a barna víz, mint oda összenek ugye. Kagylókat úgy lehet megállapítani, hogy jó-e vagy nem jó, ha veszünk mondjuk a piacon, hogy beletesszük a vízbe, kagylót, hideg vízbe mondjuk, tálba, így megkavarjuk, hogy megmozogjanak, és amelyik rossz kagyló, az fel fog jönni a víz tetejére, amelyik pedig jó kagyló, az pedig lent fog maradni a vízben. Ez a kis kék világ volt a kéknek. Itt vannak a vízicsirkék. Kis tárcsa. Ez. Tiszta csirketű. Valaki meglátja majd a horgászokat szóljon. Azok kicsik is ott vannak, kis csirkék, ott azok a nagyon picik, a kis fekete. A kicsiket az nemrég kelhettek ki. Tényleg ott vannak. Egyhetesnél nem többek. Vég, ugye? Vége. Örös doboz az ott van. Ott kell jönni, hanem hozzászoknak aztán. Nem félhet. Van benn most? Van benne. Erre! Az van benne. Gabit, látja valaki? Nem.
Tehát bírok menni? Mindjárt meglátjuk ezt a kapat. Oké. Rám. Ki se szerette már. Hál' Istennek. Ott van a levény, másik lát. Lehet látni, hogy a gyártot előttünk. Ugye az egy halfeldolgozó üzem volt, mára ez már bezárt, üresen áll. Nincs semmi itt van 5 kilométerre a portugálgyi halastónak, ugye abból az alapból hordták át, régen a halakat hozták át ide ebben a feldolgozó üzemben. A nátedős ház, az pedig az ország legjobb mészárszéke volt, amíg benne zárta egy olasz csávó, mert az olasz csávói volt, de olyan adók kivetettek rá, hogy csak nézett, úgyhogy bezárta és átment Romániába. Mikor már? Micsoda? Ez nem tud meglátni. Hát itt jó pár éve. Birkákat zártak inkább. Fejfó vagy semmi ilyen neve van. Jó van. Ott itt volt a hal. Ott a filmapa. Mondták a tévén, hogy a Visegrádi ásványvízbe. Azt a mindegy. Olyan anyagok vannak, amik 7 éves koron... Bizony, be is tiltották. Igen. Magas a foszfortartalma. Ezek a lábról valami. Nem a foszfor. Nem a foszfor. Fluor. Fluor, igen. Fluor? De egyébként nem tudották, hogy csak kötelező őket, és el kell tüntetni. Hát én is annyira az egész, hogy bepakolják, egy hónap múlva kipakolják. Mikor volt ez az N412-ben, nem is tudom mi volt, bepakolták, aztán meg ugyanúgy, semmi nélkül kipakolták. Nem azt lehet csinálni, hogy szerintem beveszik, átkézik, akkor már rajta lesz. Ne, így ilyenkor készé valami. Nem lehet Nem, fogyasztani, és akkor ugyanaz. visszarakják. Még volt ez a gualagum, vagy mit tudom, ez egy 2 éve lehet? Ez úgy volt, hogy anyukám tudom, ebben dolgozik egy bolti eladó, könyvesztő berendelték, bevitték a cuccokat, egy hónap múlva mindent ugyanúgy kiraktak. Ennyi. Szóval minden egyes boltban így volt. Nem csináltak semmit. Nézzük a filmapáról. A gyalogakát sok helyen van. Ennek a virágja, ilyen hosszú, egyenes virág, teljesen más, mint a rendes akácnak. Ez az akácfajta nem nő meg nagy, az inkább ilyen bokorként viselkedik. És ennek a virágából, a nektárjából készítik a méhek, az úgynevezett ámormévet. Ez melegen lenni nagyon-nagyon.
ugyanolyan vastag rész volt, mint itt láttál, de itt középen ez a szügyek része, hogy begyégyényekedett, és így elvádulott ez a része, ez a másik rész. Nem lehet látni, hogy ez itt a növény az egész. Melyik a magasság, nem vagy az? Emlékszem is, amikor mentünk Debrecenbe, akkor nem mentünk átértére, ahol közös Hívni vele egy valóban. Az elején már nem mindig vágyom, én hátul ülök, és akkor mikor meglátom vissza, akkor tudok szólni. Génszélőkből látjuk ugye a tőkegémet, de van még ugye vörösgén, töltegén, ütötőgén. Van még egy különleges madár, az a neve, hogy bakcsó. Nem tudom, hogy hallott-e már valaki a bakcsóról. Hát a többiek is, mindenki hallott róla, csak nem tudja róla, hogy ő egy bakcsó. Ő a Csiptit csókából az akváriumban. Ő a vakvarjú. Azért lett vakvarjú a neve, mert ilyen kvak-kvak hangot ad ki, és enne ez a kvak-kvak nem vak lenne, és azért lett varjú, mert ez egy éjszakai madár, és általában éjszaka szokott előjönni. Azért lett varjú, vakvarjú. Hát kitaláltak ugye, meg ez a tudományos neve bakcsó, és ő is egy géntélet. Hogy hallottak-e már a Káró katonáról? Tudják esetleg a másik nevét? Mondom, mi a másik neve? Tudjuk? Kormorán. Azaz, igen. Vagy pedig még halászmadárnak is nevezik ezt a madarat. Azért nevezik halászmadárnak, mert neki régen a lávára fizettek egy madzagot, a nyakára pedig tettek egy gumit. És elengedték ilyen 30-40 méterre, hogy halászon, és kifogta a halat, és visszahúzták. Képes volt akár 2 kilós halat is kifogni. Ez még mai napig használt technika. Magyarországon már nem lehetne félres madár, de Ázsiában, Kínában ezt még mai napig használják ezzel a madárral. És régen olyan sok madár volt, hogy írtották ezt a madarat. Ez az írtás olyan jól sikerült, hogy olyan kevés maradt belőle, hogy véres madár lett, de most már újra elszaporodik. Az a kék kis bogár, az végül is egy fizető. Itt pedig az eleje fogja látni először, utána itt fogjuk látni itt a végén. Itt lesz az a fűzfa. Ezen is lesz majd egy függőszíneges része. Most még az ág eltakarja, az a nagy ág, de hogyha elmegyünk, odaérünk, akkor majd elő fog tűnni. Ez a függőszíneges része. Ugyan meglátjuk. Az eleje már láthatja szerintem. Ott van. Igen, ott van. Lehet látni, hogy nincsen kürtő, tehát nincs is madár. Gyár vagyok, de nincs madár. Ez is meg lenni, hogy a fűzfára építette a madár.
amit az előbb nem láttunk. Ott van az víz tetején. Az előbb bevitte, amikor bement a sráú. Horgás. De kim van a morban. Kint van. Hol volt? Van-e benn most? Van. Hova dobta? Nem hallja. Hol van a izé? Nem is magyar szerintem így. Hol a horror? Ajajaj. Már bemegyünk a nádba. Én is vagyok. Vége? Nem voltam erős. Kilökte a kenyet. Ennek vagyok. Ennek lehet, hogy az lesz a vége. Hopp, megvan. Hát, megyek felette. Hát de mit szerintem meg mozog a box. Nem, csak a víz. igen. Mit kiabál? Megyek, akkor. Nem, állom kuruk. Valahogy hallok ki. Nem. A rossz fele megyek. Mint a zenézeket nem törik ki. Nem kiabálnak. Hol van benne? Ki nem veszik? Aztán meg a bajban, akkor meg kiabálni tudnak. Remény is csak az első látni, hogy szeretem ott csinálni az elejé oldalra, megértünk át. Aztán kijöttünk egyet. Nem baj, legalább nincs olyan melegít. Ezért, amikor kifele jöttünk, ezért támaszkodtam, mikor jöttünk ide a nyugodti megészésektől, ezért kell rátámaszkodnom, hogy ne ugorjon fel. Tényleg anya? Nem emlékszem. Látod? Gyere! Elég elég. Kicsit megvizsgáljuk. Nagy meleg. Annyi ma volt, vagy? Nem, kicsit gyengelni volt. Vagy pedig az? Most jön a híd. Nem volt valami nagyszám. Hogy? De nem volt Ezzel valami próbál nagyszám. segíteni, meg csinálni, de hát... Jó, ez van. A Kárszadanáról meséltem pont. Azt akartam beszélni arra, hogy ő neki a hátsó mirigye, ugye füstökalatjába nem termel zsíradékot, nem termel fagyút, és emi miatt kell neki szállítkozni ugye a fákon, mert azért van az a madaraknak, hogy ezzel betenni magukat a zsírterű anyaggal, és akkor nem áznak el. De ez neki nincs meg, ezért, hogy vizes lesz, ezért ő tiszta víz lesz, hogy belemegy a vízbe. Ezért kell neki felszállni a fákra, szállítkozni. Viszont a szállítkozik, rengeteget ürik. És az ürülék tele van foszforral, és olyan magas foszfortartalmú, hogy régen ezt az emberek gyűjtötték, és pusztabort készítettek belőle. Olyan magas foszfortartalma van. Hogy termeli ezeket a anyagot, de Hát a sok hal, abban olyan foszfor. lehet, az igen. Tiszta nagy hír lesz belőle. Emlékszel a
Hiszen mennyi izé volt? Tündérózó? Ez betette a izéket. Millió szám. Akkor voltunk benne egyszer már csónakázni a közénél, a Laki teleknél. Nem emlékszem? Szóval annyival könnyebb, hogy sokkal szélesebb, és tudok menni jobbra-balra, szóval az ilyen hullámokkal nem zavarik egymást. Nem így csúsz. Azt is van jelen. Csak úgy rapozgatja a halait azóta, amikor elmentünk. De kiemelni nekor. Igen. Igen. Az ötös attól kémhajót azt mondjam mi. Igen. Ő tudja? Hát pénzre biztos jobb. Pénzre biztos jobb. Pénzre meg jó. De horgászokkal... Megoldja valami. Fordíthat. Ugye? Főleg azzal, akivel nem válaszoltunk alapulta. Azzal megmondja. Mindenki sokan csinálják ezt, hogy ketten? Tessék? Sokan csinálják ezt a motoros, vízimotoros? Hát, biztatom sokan. Aha. Így hol továbbjuk? Itt csak ketten vagyunk ketten. Volt ez a kis szék? Jó, egy kis Szék. igen. Jó, még egy. Nem tudom, milyen kis zöld. Lehet, hogy levelik. Ha azt hiszem, hogy vigyázzál, mert vagy. Elnézést. Ezeket vigyázzanak, ezekre. Mit csináltál? Nem szabad. Nem legyen már ilyen műszer. Beszűkő kezük, aztán vége. Lehet, hogy tört volna. Hát nem. Na, jó.
Inkább a hajótörnyen darabokon inkább. Kérlek nekem ezt a kötelet? Nem akarod elvenni? De. Remélem tetszett. Egész úgy majdnem. Oda mentünk, aztán eszembe jutott, hogy nem fogok én itt kartolni, azt hátra meg tudom csinálni Adira is, akkor görögi filmekben. Ha viszont látásra, uram! Ha minden igaz, filmet csináltam. Legközelebb majd a tévében látom. Majd a neten. A Picasszába talán. Pikaszba? Aha. Az milyen? Hát az a Google-nek a fényképalbuma. Igen? Baromi sok fényképet. Olyan nem kell gépen tartani. Ha akarod, akkor mindenki látja, ha akarod, akkor nem. Na, ennyi volt? Na, nem, nincsen izé utánpótlás. Menjünk erre. Hello. Most hogy kell ebből úgy kilépni, hogy ez meg is maradjon? Ja, eltorod. Az meg nem tudom. Kurva jó. Középső gombot nyomom meg?